Sziasztok! Akkor neki esnék megmutatni, hogy én hogyan oldanám meg a házi feladatot, valami mintamegoldást mutatva. Ott tartok jelenleg, hogy betöltöttem az adatfájlomat a JASP-ba, és kettő ilyen előzetes lépést meg kell tenni. Egyik, amiről az órán is beszéltünk, hogy ellenőrizzük a változók mérési szintjét, és végig futva rajtuk a skálaváltozók stimmelnek, a születési nem és krónikus betegséggel élő oszlopott változót a JASP azt nominális mérési szintűnek állította be, ugyanígy a dohányzikot is, tehát ezek stimmelnek, viszont amit mi ordinális mérési szintűnek kaptunk, audit gyakoriság, audit mennyiség, PHQ-14 fejfájás, szívverés és PHQ-9 energia, ezek ordinális mérési szintűek a kutatási leírás szerint. A JASP viszont nominálisnak detektálta őket, úgyhogy ezeket gyorsan átállítom ordinálisra. És jó esetben ennyivel meg is lennénk, mert olyan adatfájlt kaptatok, ahol már jól fel vannak címkézve a számszerű értékek a kódtábla alapján, hogy ne ezzel menjen az idő. Viszont sajnos a JASP-nak a jelenleg legújabbi 0.97-es verziójában van egy hiba, ami nem tölti be ezeket a címkéket, úgyhogy azért, hogy a táblázatok, meg grafikonok, eredmények, amiket kapunk, jobban olvasható legyen, és ne csak ilyen 1, 2, 3 számokat lássunk a címkék helyett, ezért most a felcímkézést is akkor kézzel megteszem. Akkor nézzük, audit gyakoriság, use labels, igen. És akkor nézem a kutatási leírást, audit gyakoriság, az 1-es volt a soha, 2-es volt a havonta vagy kevesebb szer, 3-as a one eternity later. És akkor ezzel megvolnánk. Azt hiszem, ezt akkor érdemes gyorsan rá is menteni, hogy innentől kezdve egy JASP fájllal dolgozzunk, és reméljük, hogyha újra be kell tölteni, akkor innentől kezdve megmaradnak a labelök. Illetve hát a hiba már ki van javítva a szoftverben, csak még nem adtak ki belőle újabb verziót, de a 0.98-asban már elvileg jól fog működni. És akkor amit még itt megmutatnék, mert talán segíthet, hogyha a beállításoknál ez egyrészt úgy néz ki, hogy én most nem fixáltam a tizedes jegyek számát, úgyhogy egyelőre megbízom, hogy a megfelelő helyeken a megfelelő precizitással fogja kiírni nekem a szoftver a dolgokat. A másik pedig, azt az interfészben találjuk, ami szerintem így hasznos lehet, hogy oké, hogy a szoftver nyelve itt a preferred language alatt itt mutogatom, hogy most az angol, vagy amerikai angol, de van egy ilyen opció, hogy a alternatív nyelvet és annak a formázási szabályait használja a számoknak a kiírására. És akkor itt az alt language-ben, hogyha legörgettek egészen az M betűig, és ott a magyart kiválasztjátok, akkor itt is látható egy ilyen preview, hogy
hogy akkor tizedes vesszőket fog használni, úgyhogy ha kimásolok közvetlenül értékeket, akkor már a magyar formátum szerint tudom beilleszteni a doksiba. Illetve most be van pipálva az ezres elválasztó, egyelőre kiveszem, de hogy igazából a tizedes vessző miatt akartam ezt megmutatni. Jó, és akkor innen folytatjuk. Mielőtt nekiláttuk a feladatok megoldásának, először Sziasztok! végigmegyek rajtuk akkor röviden, hogy melyikhez milyen eszközt kell használni, mit akar tőlünk, mire kell majd esetleg figyelni. Meg Az elején megkapjuk a valami mintamegoldást mutatva. A változók jelentése és mérési Ott szintje. tartok jelenleg, hogy betöltöttem az adatfájlomat a JASP-ba. Vissza fogunk még és térni. Az első feladat azt kéri, hogy a minta összetételét mutassuk be előzetes lépést meg kell tenni. Egyik, amiről az órán beszéltünk, hogy ellenőrizzük a változók mérési szintjét. Itt az első két sorban végig futva rajtuk, a skálaváltozók stimmelnek, amik ilyen igen-nem születési nem és krónikus betegséggel élő az igennel válaszolók számát kell majd feltüntetni, a JASP az nominális mérési szintűnek az igennel válaszoló nők számát, állította be, ugyanígy a dohányzikot is, tehát az alkoholfogyasztási gyakoriság pedig stimmelnek, egy ordinális mérési szintű változó, úgyhogy itt ezt az 5 csoportnak az elemszámát ordinális mérési szintűnek kaptunk, audit gyakoriság, audit mennyiség, PHQ-14, fejfájás, szívverés és akkor majd a relatív gyakoriságoknál kell figyelni arra, hogy az ott pontosan mit jelent, minek, mi lesz a százalékszámításnak az alapja. Nominálisnak detektálta őket, úgyhogy ezeket gyorsan átállítom arra kell ordinálisra. Figyelni, és hogy jó esetben ennyivel meg is lennénk, belüli százalékos olyan arányra adatfájlt kaptatok, ahol ez mondjuk ebben a már jól fel vannak címkézve a számszerű értékek a kódtábla alapján, hogy nő, ne aki ezzel igennel menjen az válaszolt idő. erre, Viszont sajnos a JASP-nak a jelenleg legújabbi 0.97-es verziójában van egy hiba, ami nem tölti be ezeket a címkéket, úgyhogy azért, hogy százalékok, a relatív táblázatok, meg grafikonok, eredmények, amiket kapunk, jobban olvasható legyen, és ne csak ilyen 1-2-3 tábláit, vagy számokat lássunk a címkék helyett, ezért most a felcímkézést is akkor a kettes kézzel feladatban megteszem. Skálaváltozók leíró statisztikai audit gyakoriság, kér tőlünk. Igen. Ehhez, és akkor nézem a kutatási leírás, a feladat leírása és gyakoriság, a leíró statisztikai modult fogjuk majd használni. És akkor a 3-astól a 10-es feladatig ezek olyan mintát követnek, hogy van egy ilyen függő változó, például itt az emocionális jólét, hogy ha mintát csoportokra bontjuk, akkor az meg ugye a független változó, itt most a dohányzási szokások szerint, akkor a csoportok átlagában és van-e különbség a függő változóban. Megvolnánk. És hát lényegében ugye erről szólt a fél év meg a tantárgy része, akkor hogy azt kell itt felmérni, hogy 2 vagy több csoportra bontja a mintát a független változó, és hogyha 2-re, akkor T-próbákat fogunk használni, ha pedig többre, akkor azok a hiba már ki van javítva a szoftverben, csak még nem adtak ki belőle újabb verziót. Az első 3 ebből a csomagból, ami az emocionális jólét, szociális jólét és pszichológiai jólét, és akkor amit még itt megmutatnék, mert talán segíthet, hogyha a beállításoknál skálatípusú változók, és ez egyrészt úgy néz ki, hogy én most egy nem fixáltam a változó, vagyis tizedes jegyek számát, úgyhogy egyelőre megbízom, hogy a megfelelő helyeken a megfelelő precizitással fogjuk az, hogy melyik fajtáját, az majd ugye az előfeltétel a másik pedig során
derül azt az interfészben találjuk, ami szerintem így hasznos lehet, hogy oké, hogy a szoftver nyelve, itt a Preferred Language alatt mutogatom, hogy most nem az teljesül angol, vagy amerikai a angol, feltétele, de akkor pedig van egy ilyen opció, hogy a próba lesz alternatív nyelvet és annak a formázási szabályait használja észlelt stresszben, ami egy skálaváltozó, a számoknak alkoholfogyasztási gyakoriságok szerinti És különbségre akkor itt az alt language-ben, hogyha ugye legvergettek egészen 5 szintű, az M betűig, vagy hát 5 mérési és ott a magyart kiválasztjátok, ordinális változó, ötféle érték van, és ötféle csoportunk is lesz, ehhez a novát kell majd használni. Hogy akkor tizedes vesszőket fog használni, úgyhogy ha kimásolok közvetlenül értékeket, akkor már a magyar formátum szerint tudom beilleszteni a doksiba. Krónikus betegséggel élők és krónikus betegség nélkül élők között. Ez ugyanaz, mint a... Egyelőre kiveszem, de hogy igazából 3, 4, 5 tizedes vessző miatt akartam ezt megmutatni. Ez is egy dihotom bontás. És akkor vagyis innen folytatjuk. Hogy melyik, megint az előfeltételvizsgálaton múlik. Ahogy persze a 6-osban az ANOVA-nál is előfordulhat, hogy nem parametrikus próbát kell majd használni, illetve ha azt találjuk, hogy az ANOVA szerint van ugye szignifikáns különbség valamely csoportok között, akkor pedig post-hoc vizsgálatokat kell végezni, de ha nincs, nem szignifikáns az ANOVA-nak az omnibus tesztje, akkor nem kell. 8-as. Észlelt stressz, skálaváltozó, szívpanaszok szerinti bontás. Szívpanaszok, visszamegyek az első oldalra. PHQ-14 szívverés, ordinális mérési szintű, 3 szintű válasz lehetséges, tehát itt 3 csoportnak az összehasonlításáról van szó. ANOVA-t kell majd használni. 9-es, van-e különbség energiaszint dohányzási szokások szerint? Energiaszint, megint csak első oldal, PHQ-9 energia, ordinális szintű változó, itt 4 szintű válasz lehetséges. Ez most mindegy ismerő a függő változó, viszont az, hogy ő ordinális mérési szintű és nem skála típusú, egyértelműsíti, hogy a T-próbákon belül a nem parametrikus változatot, a Mann-Whitney próbát kell majd használni. Ja, és hát lehet, hogy előre szaladtam, szóval dohányzási szokások szerint bontunk, úgyhogy a mintát 2 csoportra osztottuk, úgyhogy T-próba és nem ANOVA. 10-es feladat pedig, hogyan alakult az észlelt stressz autogén tréning előtt és után? Van-e különbség? Ez pedig az a változat, amikor páros mintás elrendezésben vagyunk, vagyis az alanyainkat vizsgáltuk meg 2 mérésben, jelen esetben egy tréning előtt és után, vagyis 2 időpontban, és mindenkit és a 2 érték közötti különbségre vagyunk kíváncsiak, úgyhogy a páros vagy összefüggő mintás T-próbára lesz majd itt szükség. És akkor így az előzetes átgondolásnak a végére értünk ezzel. Kezdjünk akkor neki az 1-es feladatnak, és először az abszolút gyakoriságot nézzük meg, és aztán pedig értelmezzük, hogy a relatív gyakoriságot mihez mérjük, és az alapján töltjük majd ki a táblázatot. Itt vagyunk akkor a JASP-ban, és leíró statisztikai modulból kérek először egy példányt, és behúzom a kért változókat, amiket a feladat kért tőlem, ami mik is voltak? Krónikus, dohányzik és audit gyakoriság. Tehát krónikus, dohányzik, audit gyakoriság,
és most ezekből a darabszámból tulajdonképpen nem érdekel semmi. Ezt a részt most így ki is veszem. Ránagyítok azért, jobban látszódjon. Viszont gyakoriságtáblát kérünk, és akkor itt így megkapjuk, hogy hányan válaszoltak igennel, nemmel, a dohányzikban ugyanígy, és az audit gyakoriság bontásban. Kelleni fog ugyanez nemek szerint, születési nem szerint szétbontva, úgyhogy most azt csinálom, hogy ugyanebből az analízisből, vagy elemzésből, vagy ami itt van, kérek még egyet ezzel a zöld kis gombbal, hogy duplikálja le nekem, és akkor kaptam belőle egy másolatot. El is nevezem, hogy így jobban látszódjon, így át lehet írni a nevét, hogy ez lesz az összesen, ez pedig a női-férfi bontásban. Igen, és ehhez, hogy tényleg megkapjuk ezeket a számokat, a split dobozba behúzom a születési nemet. Illetve egy harmadik eszköz, amit most így be is húzok most rögtön, hogy lássuk a hármat egyben, az pedig a frequencies alatt található contingency table, kereszttábla, és itt akkor a táblázatunknak ugye az oszlopai voltak a születési nem, a sorai pedig ugyanaz, mint fönt, vagyis krónikus, dohányzik és audit gyakoriság. És itt egyelőre maradjunk a darabszámoknál, viszont a kinézett próbá részre nincsen most szükségünk. Jó, akkor nézzük meg a legelső sorát a feladatnak, ami ugye a krónikus betegség, és én itt most kitöltöm azt szerint, hogy hány fő női, férfi kitöltő mondta, hogy igen, krónikus betegséggel él, és összesen hányan mondták. Tehát, vissza a JASP-ra, nem az összesenre, hanem a női-férfi bontásban. Nő a krónikusra, itt van a frequency oszlopban, nő igennel 48 fő válaszolt, férfi pedig 18. Összesen, ugye ezek összeadhatók itt a mintában, így 66 kitöltőnek kell lennie. Így is van. 66. És akkor ezen a példán most nézzük meg, hogy a relatív gyakoriságok mit jelentenek. Hány százalékot kell ide zárójelben írni a nők mögé. Így a megoldásaitok között kettőféle értelmezés fordult elő tipikusan. Az egyik, ami a hibás változat volt, hogy azt mondták meg, hogy a 48 hány százaléka e 66-nak, vagyis, hogy a krónikus betegséggel élők közül hány százaléka nő, hány százaléka férfi. Ezzel az értelmezéssel az a baj, hogy akkor ide az összesen oszlopba minden sorba a relatív gyakoriságnak 100%-nak kell lennie, hiszen ezt vesszük a százalék számítás alapjának. Viszont ennél így hasznosabb info, hogy a nők, akikből, ha megnézzük, itt a JASP-ban volt összesen 125 női kitöltő, ugye igenből 48, nemből 77,
és összesen ez 125 női kitöltő, hogy akkor a 48 ennek a 125 női kitöltőnek hány százaléka, és nem pedig a 66-nak. Tehát, hogy ezt az értéket kell majd vagy kiszámolnunk, vagy mivel egy statisztikai szoftver áll a rendelkezésünkre, belőle kinyerni ezt az adatot. Az pedig egyrészt úgy lehet, hogy a gyakoriság táblába a percent vagy a valid percent oszlopban ezt megkapjuk, mivel most nincsenek hiányzó értékek, ezért a két oszlop megegyezik. Úgyhogy a 48/125 ebből a percent oszlopból lehet leolvasni, hogy 38,4%, így ha fejben végezzük el a számolást, akkor így körülbelül tényleg a harmada a 48 a 125-nek. Míg ugye a 66-nak a 48 az több mint a kétharmada lenne, tehát oda 69-70%-ot írnánk. És ugyanígy a férfiaknál is, igen, a 18-ot az 55-höz kell mérni, 32,7%. És akkor így ez úgy átmásolható, ki is tölthető, és az összesen oszlopban is ugyanígy tudjuk leolvasni, ott ugye akkor mi lesz a százaléknak a számlálója és a nevezője. Összesen 66-an mondták, hogy igen, krónikus betegséggel élnek, ezt kell elosztani a teljes minta elemszámmal, a 180-nal, ami szintén itt lesz ebben a percent oszlopban, 36,7%, körülbelül tényleg a harmada, ugye 60 lenne pontosan a harmada a 180-nak. Akkor ezeket szépen be lehet írni. Tehát nőknél volt 38,4%, ez 4%, férfiaknál volt 32,7%, és itt, ahogy mondtam, nem 100%-nak kell szerepelnie, hanem 36,7%-nak. Jó, és akkor most, hogy ezt a sort így tisztáztuk, megmutatom, hogy lehet megkapni ugyanezt a kereszttáblának a segítségével is, ami ugye itt a contingency table a harmadik szekció, harmadik eszköz. Itt jelenleg még csak az abszolút gyakoriságok találhatók meg van ugye fordítva a két oszlop, de ez most ne zavarjon meg minket, és akkor megbeszéltük, hogy minket a százalékos értékek így mindig oszlopon belül érdekelnek. Tehát ez a 18 az 55-nek hány százalék, a 48 a 125-nek, a 66 a 180-nak. Dohányziknál ugyanez, 11/55, 33/125, 44/180. Audit gyakoriságnál szintén. Az a 21 férfi, aki azt válaszolta, hogy soha nem iszik alkoholt, az összes férfi kitöltőnek hány százaléka. És itt ezt a bal oldalon a cellák alatt lehet megtenni, itt van egy percentage rész, és akkor meg lehet ugye különböző értelmezéseket találni, hogy akkor soron belül vagy oszlopon belül, és megbeszéltük, hogy nekünk az oszlopon belüli a szükséges. És hogyha ezt így megcsináljuk, akkor megkapjuk rögtön mellette hát most alatta gyakorlatilag a százalékos értékeket, kicsit több tizedes egy pontossággal, ugye, mert mi itt a krónikus női kitöltők 38,40, itt 2/10-esre kapjuk meg, férfiak 32,73, a másikból csak 32,7-et olvastunk le. És akkor ez alapján így kitölthető a táblázat. Elkészültem a táblázat kitöltésével. Egy kis extraként mutatnék egy aprócska trükköt, ami
a átmásolást megkönnyítette számomra, mert én nem szeretek így egyesével ablakok között váltogatni, vagy nézegetni és átírni. Úgyhogy, hogy egy kicsit meggyorsítsam a folyamatot magamnak, azt csináltam, hogy a JAWS-ból így kimásoltam a táblázatokat. Itt, ha a szekciókra, vagy akár konkrétan csak a táblázatokra kattintunk, akkor lehet egy ilyen copy-t kérni tőle. Erre a kis lenyíló háromszögre kattintva copy, és akkor ott oda kerül a vágólapra. Ugyanezt megcsináltam a másikkal is, és beillesztettem egy Excel doksiba. Itt most az összesen szekcióban mutatom, ugye kicsit hiányoznak itt ennek a táblázatnak a fejlécei, lehet, hogy a hivatalos Office-on vagy Windows-on és macOS-en ez jobban működik, nálam most azokat nem másolta át. Viszont ugye odafigyelve, hogy ez az abszolút gyakoriságnak az oszlopa, ez pedig mellette a relatív gyakoriság, és akkor ezt a kettő cellát kell összefűzni. Úgyhogy erre készítettem egy összefűző képletet, ami az egyik cella értéke után zárójel odaírja a másik cella értékét, százalék zárójel bezárva, és akkor megkaptam, ide is átmásoltam a képletet, és akkor így mondjuk ezt így egyben ki lehet másolni és beilleszteni a Word doksiba. Ugyanezt megcsináltam a férfi-női bontásban. Itt ugye természetesen figyelni kell arra, hogy jó helyre másoljam az oszlopot. Úgyhogy egy ilyen sanity check a végén, hogy megnézni egy cellát, hogy mondjuk a férfi havonta 2-4-szerhez, ami 9 lett, ezt jó helyről másoltam-e a JAWS-ból, férfi havonta 2-4-szer, 9 és 16,4% stimmel. Jó. Ennyit szerettem volna még megmutatni, de az is tök oké, ha kézzel egyesével átírjátok. Nyargaljunk át akkor a 2-es feladatra, ahol a 6 skálaváltozó leíró statisztika mutatóit kell elkérni. Menjünk át a JAWS-ba, ugye leíró statisztikai modul. Behúzzuk őket, ellenőrizve, hogy ez a sorrend, amit kért. Életkor, emo, szoc, psi, 10 és 10 utókövetés. Életkor, emo, szoc, psi, és lesz stressz, ami ugye PSS 10, és az annak az utókövetéses változata. És a változókból kell nekünk átlag, szórás, ferdesség, csúcsosság, min, max. Ezt pedig akkor kérjük is el, ezekre validra, missingre nincsen szükség, átlagra van, szórásra van, min-maxra van, ferdesség ugye skewness, csúcsosság, kurtózis, és akkor ezt megkaptuk 2 extra sorral, amire most nekünk nem lesz majd, bocsánat, itt vannak ezek a skewnessnek és a kurtózisnak a standard hibája. Ezt erre nem lesz majd szükség, ezt nem kell bemásolni. És még egy aprócska trükk, hogy most pont fordítva vannak és a sorok és az oszlopok, mint ahogy kell nekünk, mert nekünk a sorokban vannak a doksiban a változók, ugyebár itt vannak sorokban változók, oszlopokban mutatók, itt meg fordítva, hogy sorokban mutatók, oszlopokban változók. Hogy lehet ezt megfixálni? Itt van egy kis checkbox, hogy transpose the main table, vagy transpose descriptive table, így megfordítja nekünk. Úgyhogy akkor ezt most én szépen kimásolom.
átugrok egy Excelbe, beillesztem, és megint előjött a probléma, ugye, hogy a fejlécek nálam hiányoznak, úgyhogy most kicsit oda kell figyelni, de arról volt szó, ugye, hogy 2 oszlop nálunk fölösleges, úgyhogy ezt most kézzel beírom, hogy ne rontsam el. Ezek voltak ugye az első 2 átlag és szórás, ez volt a skewness, annak a standard hibája, kurtózis, annak a standard hibája, min és max, és akkor itt már tudom, hogy ezekre az oszlopokra nem lesz szükségem, úgyhogy ki is törlöm ezt az oszlopot, illetve aztán ezt az oszlopot is. És így már akkor át tudom másolni ezt az egész táblázatot. Annyit még megteszek, hogy így egy üres cellából átmásolom a formázást, hogy ilyen naturális módon menjenek át az adatok. Másolás, és akkor ide pedig beillesztés. Így annyi még látszódik, hogy egy picit nagyobb betűtípussal, betűmérettel lett ez beillesztve, ez ugye itt 9-es, ez meg 11-es, úgyhogy ez is 9-essel van írva, úgyhogy én most innen átmásolom ide. Úgyhogy betűméret helyre jött, még annyi volt korábban, ugye, hogy jobbra kellene igazítani. És akkor meg vagyunk ezzel a feladattal is. Következőnek a 3-as, 4-es, 5-ös feladatot néznénk meg egyben. Elég hasonlóak. Az emocionális jólét, a szociális jólét és pszichológiai jólét skálatípusú változók eltérésére vagy különbségére kíváncsi dohányzási szokások szerint. A dohányzási szokások változónk ugye egy nominális, dihotom változó, 2 részre osztja, 2 csoportra osztja a mintát, úgyhogy a T-próbák eszközkészletét fogjuk használni, az majd az előfeltételvizsgálatoknál egyesével kiderül, hogy melyik változatát a T-próbának, parametrikust vagy nem parametrikust, de egybe meg tudjuk ezt tenni a JASP-el, és a T-próbákon belül is a független mintás T-próbákra van szükségünk, mert itt arról van szó, hogy egy mintát osztunk 2 csoportra, és egy alany, egy személy, egy kitöltő, egy válaszadó nem kerülhet bele mindkettő csoportba. Úgyhogy menjünk is át a JASP-be, és akkor független mintás T-próba. Áthúzom függő változók közé mindhárom változót, amiről ez a 3 feladat szól, csoportosító változónak pedig a dohányzikot választom, és akkor még nem olvassuk le, viszont hatásnagyságmutatót, leíró statisztikát érdemes kérni tőle, és előfeltétel vizsgálatok, ezek azok, ami miatt előre nem olvassuk le az eredményt, hogy normalitás és szórás homogenitás vizsgálat. Itt a leíró statisztikai táblázatban látható, hogy az igen és nem kitöltők aránya 44 versus 136, vagyis nagyon nem azonos a számuk, ami más szavakkal úgy is mondható, hogy a minta a 2 csoportja nem illesztett, úgyhogy a szórás homogenitás teszteléshez a Brown-Forsyth próbát kell használnunk. Igen, és akkor itt vannak ugye a csoportonkénti átlagok és szórások, amiket majd
a feladat megoldásának leírásában jelentenünk kell. És akkor nézzük meg az előfeltételvizsgálatok eredményét. Azt látjuk, hogy a 3 normalitás tesztből az egyik, tehát az emocionális jólét esetében a Shapiro-Wilk próba szignifikáns, úgyhogy nem követik a csoportok a normál eloszlást, ami azt eredményezi, hogy ennek a változónak, az emocionális jólét változó esetében nem használhatjuk a parametrikus T-próbát, se a studentet, se a Welch-féle T-próbát. Ebben az esetben a Mann-Whitney féle nem parametrikus változatot kell majd használni. A másik 2 esetben nem szignifikáns a próba, úgyhogy ez az előfeltétel teljesül, meg kell nézni a csoportonkénti szórás homogenitás teljesül-e. Itt ezt ugye az alatta lévő táblázatban látjuk, hogy itt a P-értékek szintén nem szignifikánsak, úgyhogy ebben a 2 esetben ugye az emocionális jólétváltozót itt nem kell nézni, mert az már kiesett a normalitás csekken, de a másik 2 ezen is átment, úgyhogy használhatjuk a studentféle T-próbát, nem kell a Welch korrigált változatot használni. És akkor itt a végső táblázatban láthatjuk az eredményt. Az emocionális jólét változónk esetében a Mann-Whitney sort kell használni, ott a teszt statisztika, ez az érték lesz, amit majd jelentünk ezzel a P értékkel, és nem szignifikáns, úgyhogy az effect size innentől kezdve mindegy is, hogy mekkora, de ebben az esetben az effect size az ugye a rang biszeriális korrelációnak az értéke, a student T-próba sorokban pedig a QND értékeket látjuk. És a másik 2 esetben pedig a szociális és a pszichológiai jólét változók esetében pedig a student sorokat kell majd leolvasni, de azok is nem szignifikáns P-értékkel rendelkeznek. Úgyhogy a vizsgálatokat itt a JUST-ben elvégeztük. A következő lépés, hogy a dokumentumba leírjuk az eredményeinket. Ehhez a CSTAT 10. fejezetének megoldásai adnak majd egy sorvezetőt. Először is a 10.1-es studentféle T-próbára itt egy kidolgozott példa, aminek a legvége adhat egy sorvezetőt, amit fel lehet használni a dokumentumban, illetve a fejezet vége felé a nem 10.3-as résznél van a nem parametrikus változat, a Mann-Whitney féle rangpróbáról szó. Ott is kapunk egy sorvezetőt a megoldásnak a formájában, amit át lehet emelni és átírni a dokumentumba. Ezt most megcsinálom, és az eredményével visszatérek. Elkészültem a feladatok szövegezésével. Nézzük át, hogy mik a lényeges elemek itt. Körülbelül ennyi szöveg elég ahhoz, hogy leírjuk a vizsgálatnak a menetét és az eredményeket. Először is itt van, ugye, hogy megnevezzük a 2 csoportot, hogy dohányzók és nem dohányzók, megnevezzük a függő változót, és ez úgy megindokolja, hogy
hogy kétoldalú független mintás T-próbát végzünk. Ebben az esetben az előfeltételvizsgálatok elején már kiderült ugye az emocionális jólét változónál, hogy a maradványértékek nem követik a normál eloszlást, úgyhogy majd nem parametrikus változatot kell választani. Ugye a következő mondat az előfeltételvizsgálatokról szól, a maradványértékek nem követték a normál eloszlást, és akkor zárójelben itt van a Shapiro-Wilk próba V-értéke, P-értéke, illetve a másik szóráshomogenitásnak a tesztje, hogy számuk nem illesztett, és a szóráshomogenitás feltétele fennáll, és akkor a Brown-Forsyth F próbának a statisztikai értéke és a P-értéke. Így a Mann-Whitney féle rangpróbát végeztük el, ami a T-próba nem parametrikus alternatívája. Tehát, hogy ebből a három részből, három tagmondatból áll össze ez a második mondat, ami az előfeltételvizsgálatokat taglalja. És akkor így ebben az esetben, mivel már a maradványértékek normál eloszlásánál bukik a T-próbának az előfeltételvizsgálata, ezért ezt a második felét nem feltétlen szükséges. A második részt, a szóráshomogenitás nem feltétlen szükséges kifejteni, de nem baj, ha itt van. És akkor a harmadik mondat pedig közli az eredményt, a végeredményt. Az egyik csoport, a dohányzók csoport függőváltozó, vagyis emocionális jólléte, zárójelben ideírtam az elemszámot, a csoportátlagot, csoportszórást. A mi esetünkben nem különbözik statisztikailag szignifikánsan, mert ugye az jött ki itt a P-értékre, hogy 5%-nál ez jóval nagyobb. Nem különbözik statisztikailag szignifikánsan a nem dohányzók emocionális jólététől, tehát a másik csoport nem dohányzók, másik csoport függőváltozó, szintén elemszám, átlag, szórás, és akkor a végén kettős pont után Mann-Whitney próba esetén ugye U-statisztika az, amit jelentünk, P-érték és a hatás nagyság mutató, jelen esetben ugye a rangbiseriális korrelációnak a nagysága, és ebben az esetben is, hogyha nem szignifikáns a próba, a hatásnagyságmutatót jelentjük, leírjuk, viszont szövegesen nem kategorizáljuk, hogy ez most kicsi, közepes vagy nagy. Hogy ez így ennyi. És a másik kettő az ugye parametrikus próbára vezetett, mert mind a szóráshomogenitás, mind a normál eloszlás fennáll. Az eredménye ugyanaz, úgyhogy csak az egyiket nézzük meg, de a szövegsablon az szinte ugyanaz. Egyik csoport, másik csoport, függőváltozó neve, ami már akkor így indokolja, hogy kétoldalú, független mintás T-próba. Második mondatban normál elosztás, első előfeltételnek az eredménye. Második előfeltételvizsgálatnak az eredménye. Ez is ugye nem szignifikáns próba, úgyhogy mehetünk tovább, nem sérül, ezért a studentféle T-próba végezhető el, és aztán az eredmény egyik csoportnak az elemszám átlag szórás nem különbözik statisztikailag szignifikánsan a másik csoport független változó, másik csoport függő változó elemszám átlag szórásától, és akkor itt pedig a végén, kettős pont után a mondat végén a T-próbának az eredménye, T zárójelben szabadságfok, eredmény, amit kiírt ugye a JASP, hozzátartozó P-érték és hozzátartozó Cohen D-érték. Szintén mivel nem szignifikáns a próba, ezért ezt a Cohen D hatásnagyságot sem kategorizáljuk közepesnek, kicsinek, nagynak, akárminek. És az ötös feladat pedig ugyanez.
Úgyhogy akkor ezzel a 3-mal elkészültünk. Térjünk rá a 6-os feladatra, ami azt kéri tőlünk, hogy vizsgáljuk meg, van-e különbség az észlelt stresszben alkoholfogyasztási gyakoriságok szerint. A JASZ-ban látjuk észlelt stressz, ez a PSS 10-es változó, alkoholfogyasztási gyakoriság, audit gyakoriság, ez egy 5 mérési szintű ordinális változó, vagyis itt már nem a T-próbákra, hanem az ANOVA-ra lesz szükségünk. Nyissuk is le, nem az ismételt méréses, hanem a független mintás ANOVA. És akkor a függő változó ugye az észlelt stressz, a bontó, csoportosító változó pedig az audit gyakoriság, és kapunk egy ANOVA táblát, amit nem olvasunk le, hanem helyette még elkérünk segítségül leíró statisztikákat, effect size estimatet, és ugye tanultuk, hogy a omega a négyzet mutatót érdemes az éta négyzet helyett használni. Az éta négyzet az tipikusan túlbecsüli a hatásnagyságot a populációra vonatkoztatva. Jó, és ami még mindenképpen nagyon fontos, azok az előfeltétel vizsgálatok, szükség lesz szóráshomogenitás vizsgálatra, annak az eredményének a függvényében majd lehet, hogy korrekcióra is, ezt még előre nem tudjuk. A maradványértékek kukuplotjára, de ez csak ugye szemrevételezés lesz, hogy ténylegesen ellenőrizzük a maradványértékek normalitását. Exportálnunk kell őket egy új oszlopba, append residuals to data, standardizált reziduálisokat kérek, és most elnevezem PSS 10. Ha ezt megtettük, akkor lesz egy új oszlopunk, itt látható is fönt, erre egy új leíró statisztikai modult behozok, hogy elvégezzük rajta a Shapiro-Wilk próbát, és akkor most akkor meg vagyunk a vizsgálatoknak a konfigurálásával, és olvassuk le, milyen eredményeket látunk. Egyrészt a maradvány értékek követik-e a normál eloszlást. A Shapiro-Wilk próba V értéke ugye 0,995, P értéke 804 ezred, ami nagyobb, mint 5%, vagyis nem szignifikáns a Shapiro-Wilk próba, a maradványértékek követik a normál eloszlást. Erre enged következtetni a szemrevételezett QQ-plot is. Akkor a következő ANOVA előfeltétel ugyebár a csoportok szórásának homogenitása, amire a Levin tesztet végzi el nekünk a JASP. Egy F próbát kapunk ezzel a két szabadságfokkal, P értéke 195 ezred, ez is nagyobb, mint 5%, nem szignifikáns, teljesül a csoportok szórás homogenitása, úgyhogy leolvashatjuk a fő ANOVA táblának az eredményét, ahol itt így megkapjuk ugye a négyzetösszegeket, meg a maradványoknak a négyzetösszegét, azoknak így az átlagát és a kettőből számolt F értéket 175 ezred, 951 ezredes P értékkel, vagyis ez az Omnibus F próba nem szignifikáns, az omega négyzet az 1 ezrelék alatti, gyakorlatilag nulla.
Vagyis ez az ANOVA teszt nem szignifikáns, nincsen olyan két csoport a mintában, amik átlaga között statisztikailag szignifikáns lenne a különbség. Így az eredmények értelmezésével megvagyunk, már csak le kell írni szövegesen a feladatban, bemutatva ugye a csoportok méretét, átlagát, szórását, az előfeltételvizsgálatoknak az eredményét, és végül az ANOVA táblának az eredményét. Megemlítve utána, hogy mivel az omnibus teszt nem volt szignifikáns, ezért post hoc vizsgálatokat nem végeztünk. Ezt most akkor megcsinálom, leírom, és az eredménnyel visszatérek. Elvégeztem a hatos feladat megoldásának szövegezését. Így ennyi tartalommal, szöveggel csináltam meg. Az első mondat: az észlelt stressz alkoholfogyasztási gyakoriság szerinti 5 csoport eltérésének vizsgálatára egy szempontos variancia analízist végeztünk. Itt ugye a problem statement megjelenik, hogy mi szerint bontunk, hány csoportra, és akkor itt már bejön, hogy ez megindokolja a variancia, egy szempontos variancia analízist. Utána jön az előfeltételvizsgálatok közlése, a maradványértékek normál eloszlást követtek, a QQ-plot szemrevételezése és a Shapiro-Wilk próba alapján. Itt ugye a Shapiro-Wilk próba eredménye, amit a exportált oszlop deskriptív statisztikáiból olvastunk le, és fennállt a csoportok között a szórás homogenitás a Levin próba eredménye szerint. Mondat végén a próba közlése, ugye 195 ezredes PRT-k, ami ugye jelenti, hogy nem szignifikáns a próba, tehát fennáll a szórás homogenitás. Ezért a standard homogenitás korrekció nélküli ANOVA-t végeztük el. Ezt az előző szekcióban a végén nem tértem ki rá, amikor azt láttuk a JASZ-ban, hogy a Levin próba nem szignifikáns, hogy így maradhat a bal oldalon a homogenitás korrekciónál az, hogy nincs semmi, és nem kell a másik kettőt pipálni. Hogyha ugye szignifikáns lenne, akkor kellene leggyakrabban a Welch próbát használni. De most nekünk nem kellett. De előfordulhat, hogy valakinek olyan a házi feladatban az adata, hogy neki kell. És akkor meg vagyunk az előfeltételvizsgálatokkal, utána a próbának az eredménye. Egy 5 csoportról van szó, úgyhogy én itt már táblázatban mutattam be a csoportok elemszámát, átlagát és szórását, és aztán a végén pedig leírtam, hogy az omnibus próba eredmény alapján nincs statisztikailag szignifikáns különbség a csoportok között. Ugye az F próba eredménye, a PRT-k, hozzátartozó omega. Esetleg még ide írható, hogy ezért további post hoc vizsgálatokra nincs szükség. És akkor így megvagyunk ezzel a feladattal is. A 7-es feladat azt kéri tőlünk, vizsgáljuk meg, van-e különbség az észlelt stresszben, ez egy skála változó, krónikus betegséggel élők és krónikus betegség nélkül élők között. Van ugye egy ilyen krónikus dihotom oszlopunk, vagyis ez mintára ugyanaz, mint a 3-as, 4-es, 5-ös feladat, egy skála változó két csoportra bontva. Van-e különbség a két csoport között?
így a T-próbákhoz fogunk nyúlni. Tehát jazzben T-próba, független mintás T-próba, észlelt stressz, csoportosító változó, a krónikus. Eredményt kapunk, de nem olvassuk le, hanem kérünk hatásnagyságot, kérünk leíró statisztikát, és előfeltétel vizsgálatokat, normalitást és szórás homogenitást. És akkor nézzük meg, ugye itt a leíróban láttunk valamekkora különbséget. Előfeltétel vizsgálatoknál normalitás Shapiro-Wilk próbája szignifikáns, vagyis a maradványértékek nem követik a normál eloszlást, vagyis nem használhatunk parametrikus próbát, se Studentet, se Welch-féle T-próbát, hanem itt a Mann-Whitneyre át kell kapcsolni, és ebben az esetben így ez a rész nem is érdekes, de ugye a szövegben ezt is jelenthetjük. Ki is veszem a Student elől a pipát, hogy ne zavarjon meg véletlenül sem. És akkor most már leolvashatjuk az eredményt, így a Mann-Whitney U próbának itt a próbastatisztikája PRTK 1/1000 alatti, vagyis szignifikáns, a kettő csoport átlaga közötti különbség. Ez a próba statisztikailag szignifikánsnak találja. A rangbiseriális korreláció az -0,533 ezred, amit hogyha átmegyünk a Szístaton az A függelékbe, akkor megnézhetjük, ugye abszolút értékben kell nézni, hogy a félnél nagyobb korrelációs koeficiensek, azok már nagy hatásnagyságnak számítanak, úgyhogy igen, a két csoport átlaga közötti különbség statisztikailag szignifikáns, nagy hatásnagyságú. Hogy most ez negatív vagy pozitív, az ebben ebben az esetben mindegy, mert attól függ, hogy a JASP melyiket vette első és második csoportnak, és ugye itt azt látjuk, hogy az igeneké volt magasabb, a nemeké alacsonyabb, így ebben az irányban egy ilyen csökkenés tapasztalható, és ezért negatív ennek az előjele. De ha átkódolnánk, vagy átfordítanánk ezt a kettőt, akkor ugyanez a korreláció csak pozitív előjellel jelenne meg. Úgyhogy ennyi. Szövegezni kell a megoldást, amihez így a már említett Mann-Whitney próbás szöveg adhat egy sablont. Ezt az eddigiekhez hasonló módon akkor megcsinálom, és egy vágás után jelentkezem. Elkészültem a szövegezéssel. Gyakorlatilag a 3-as feladatnak a szövegezését követi a végeredmény különbségével, de lényegében ugye a két csoportnak a megnevezése, a függőváltozó megnevezése, a próba megnevezése, előfeltételvizsgálat, nem követték a normál eloszlás, Shapiro-Wilk próba, nem olyan lényeges, de ugye a szórás homogenitásnak a vizsgálatnak az eredménye is itt van, és a következtetés, hogy azért a Mann-Whitney féle rangpróbát végeztük el, ami a T-próba nem parametrikus alternatívája. Így. Ezután jöhetnek az eredmények, a krónikus betegséggel élők észlelt stressze, elemszám, átlag, szórás statisztikailag szignifikánsan magasabb a krónikus betegséggel nem élők észlelt stresszénél, elemszám, átlag, szórás. És ez a különbség nagy hatásnagyságú. A mondat végén ugye az U statisztika érték, ami a Mann-Whitney próbának a próbastatisztikája, a P érték, ami
1/1000 alatti, és a rangbiseriális korrelációnak az értéke. Hogyha ezt így leírtuk, akkor ezzel a feladattal is elkészültünk. Nézzük meg most a 8-as feladatot, ami azt kéri, hogy vizsgáljuk meg, van-e különbség észlelt stresszben, skálaváltozó szívpanaszok szerinti bontásban. Észlelt stressz PSS 10 és PHQ 14 szívverés, ez egy 3 szintű ordinális változó, 3 csoportunk van, ANOVÁt kell használni. Nyissuk is le. Függő változó, a faktor pedig a szívpanaszok, leíró statisztika, effect size, és of course előfeltétel vizsgálatok, standardizált reziduális exporttal, úgyhogy Rashid, kaptunk ugye egy új Rashid oszlopot, ezért behúzok egy új leíró statisztikai modult, és kérek arra egy Shapiro-Wilk próbát. Na, akkor nézzük, mit olvastunk le. Shapiro-Wilk 0,237,990, vagyis nem szignifikáns, a maradványértékek teljesítik a normál eloszlást, ezt a QQ-plot szemrevételezése is megerősíti. Viszont a szórás homogenitás Levin próbája az szignifikáns lett, ugye a P-érték 0,2, 2%, ami 5% alatti, vagyis a csoportok szórása nem tekinthető azonosnak. Itt a descriptívben látjuk is, egyik 5, másik 6, harmadik. A másik 6,6, a harmadik 7,3. Szóval igen, nem teljesül a szórás homogenitás feltétele, úgyhogy homogenitás korrekciót kell alkalmaznunk az ANOVA-ban, és így a bevett gyakorlata Welch korrekciónak az alkalmazása. Úgyhogy a NaN elől vegyük is ki a pipát, hogy ne zavarjon meg. Akkor Welch homogenitás korrekcióval nézzük meg a végeredményünket. Az F érték 1,14, 240,7 hatásfokokkal, a P érték 0,33, nem szignifikáns, az omega négyzet pedig 8/1000. Így azt találtuk, hogy a csoportok közötti különbség nem szignifikáns, az omnibus próba nem volt szignifikáns, így további post-hoc vizsgálatok ebben az esetben sem szükségesek. És akkor ezt így szépen leírjuk. Az előző ANOVA-s feladatnál nem mutattam meg, de hogy a 13-as, a PSISTATon a 13-as fejezetben találunk kidolgozott példákat az ANOVA-ra, független mintásra és ismételt méréses változatra, illetve nem parametrikus változatokra vagy esetekre is, amikor nem teljesül a maradványértékek normalitása. És például, igen, itt van a 13.3-asban egy kidolgozott példa, itt lehet ezt a szöveget például felhasználni, egy sablonnak a feladatunk megoldásának leírásához. Természetesen, ha nekünk az jön ki, hogy nem szignifikáns az omnibus próba, akkor a post-hoc vizsgálatokról nem írunk, nem végezzük el őket. Ez alapján én ezt kitöltöm, és vágás után jelentkezem.
elkészültem a 8-as feladat leírásával. Igazából a lényeg megegyezik a 6-os feladattal. Az előfeltétel vizsgálatoknál van egy eltérés, ugyanis a szóráshomogenitás feltétele sérült. A Levin próba eredménye szerint ugye ezzel a p-értékkel szignifikáns volt a próba, ezért a Welch-féle homogenitás korrigált variancia analízist futtattuk. És hogyha szükség lenne post-hoc tesztekre, akkor a Games-Howell-féle post-hoc korrekciót alkalmaznánk. Ugye itt a JAS-ban itt volt a kulcs, hogy a homogeneity correction, tehát állítottuk a none-ról Welch-re. És akkor megint itt van a táblázat, amiben mutatja a csoport elemszám átlag szórás értékeket, és a végeredmény pedig az volt, hogy nincs statisztikailag szignifikáns különbség a csoportok között. F próba eredmény, P érték, omega négyzet. Ezért további posztok vizsgálatokra nincs szükség. Kilences feladat, vizsgáld meg, hogy van-e különbség az energiaszintben, dohányzási szokások szerinti bontásban. Energiaszint, ordinális mérési szintű változó, ha megnézzük a JAS-ban, itt van a szélén PHQ9 energia, ordinális és 4 szintű válasz lehetséges. Ő ugye a függőváltozónk, és a dohányzási szokások szerinti bontás pedig 2 csoportjára bontja a mintát, úgyhogy a T-próbákhoz nyúlunk. Viszont, mivel az energiaszint ordinális mérési szintű, ezért az ilyen előfeltételvizsgálat, normalitás, szóráshomogenitás fel sem merül, hanem egyből a Mann-Whitney féle rangpróbához kell nyúlnunk. Ami akkor úgy néz ki, hogy T-próba, ugyanúgy ugye a független mintáson belül találjuk, és akkor most az energiaszintet kell behozni, és a grouping variable most a dohányzik, és akkor itt már tudjuk, hogy Mann-Whitney. Ezt rögtön le is olvashatjuk itt. Több előfeltételvizsgálatra nincsen szükség ehhez a próbához, elég, hogy ordinális mérési szintű a változó, legalább ordinális mérési szintű, és akkor az új statisztika 2893 lett, P-értéke pedig 721 ezred, sokkal nagyobb, mint az 5%, úgyhogy a teszt nem szignifikáns, nincsen különbség a dohányzási szokások szerint az energia szintben. Annyi még, hogy persze effect size-t itt is kérjünk el, hogy majd ezt a szövegben jelentsük, illetve deskriptív leíró statisztika. Igen. És akkor, ha ezeket így elkértük, akkor le is írhatjuk a szövegben. Itt akkor látható is a 9-es feladat megoldásának leírása. Elején ugye a 2 csoportot megnevezzük, és a függőváltozót is, 2 oldalú független mintás T-próba, de az energiaszint ordinális mérési szintű változó, ezért a Mann-Whitney féle rangpróbát végeztük el. Az eredmény pedig, hogy a dohányzók energiaszintje, szokásos mutatók nem különbözik statisztikailag szignifikánsan a nem dohányzók energiaszintjétől. Hasonló mutatók, és a próba eredménye U egyenlő 2893, P egyenlő 721 ezrelék, és a rangvi szeriális korreláció pedig 33 ezrelék. Ennyi.
10-es feladat pedig az utolsó, vizsgáld meg, hogyan alakult az észlelt stressz és skálatípusú változó autogén tréning előtt és után. Van-e különbség? Ez ugye 2 időpillanatban történő mérés, tehát hogy a T-próbákról beszélünk, viszont nem a független, hanem a páros mintás elrendezés, vagyis minden egyes kísérleti alanyhoz tartozik mérési adat tréning előtt és tréning után. Ezek különbségének összehasonlítására végezzük el akkor a páros mintás T-próbát. Ugye T-próbák, paired samples és variable pair PSS 10 az egyik fele és PSS 10 utókövetés a másik fele. Kérjünk effect size-t és kérjünk leíró statisztikai mutatókat, hogy lássuk az átlagot, szórást előtte, utána, illetve előfeltétel vizsgálat, ugye, hogy a paraméteres vagy nem paraméteres változatot végezzük el, úgyhogy kérjük csak el a normalitás vizsgálatot, meg egy QQ plotot is a biztonság kedvéért. Ez a QQ plot egy picit furcsa, de azért úgy nagyjából az egyenes mentén helyezkedik el, úgyhogy amire itt hagyatkozni fogunk, az a Shapiro-Wilk teszt, ugye a különbségekre. Kapunk egy 989 ezredes W értéket, 198 ezredes P értékkel, nem szignifikáns a próba eredménye, vagyis a különbség az követi a normál eloszlást, úgyhogy igen, használhatjuk a studentféle T-próbát, ahol azt látjuk, hogy itt van ugye a T-statisztika és a szabadságfok értéke, viszont a P-érték, ami itt nagyon fontos, hogy 1/1000 alatti szignifikáns a próba eredménye, a hatásnagyságnak a QND értéke 941 ezred, és hogyha ezt megnézzük a C-staton, hogy mire kategorizáljuk a függelék alapján, ugye most nem a korrelációst kell nézni, hanem a QND jellegű mutatót. Az eredeti Cohen-féle értelmezés alapján is ez már nagy hatásnagyságú különbség. Úgyhogy akkor ezt így, az eredményt leírhatjuk, ledokumentálhatjuk egy sorvezető, itt a 11-es fejezet, és nekünk ugye a paraméteres studentféle próba volt, úgyhogy ezt itt használhatjuk. Ez ugye egy hasonló, csak nem autógén, hanem testsúlycsökkentési célú CBT terápiás példa, de itt is ugye előtte-utána mérés erről szól, ezt átírva használhatjuk. Elkészültem a 10-es feladat leírásával is. Hasonló a szöveg, mint a pszistaton, hogy az autogén tréning észlelt stresszre gyakorolt hatásának sikerességének ellenőrzésére páros mintás T-próbát végeztünk el a tréning előtti és utáni adatok alapján. Elemszám ugye 180, az adatok normál eloszlást követtek, Shapiro-Wilk próba riportolása. Így a studentféle páros mintás T-próbát végeztük el. Ezzel így megvannak az előfeltételek és a próba kiválasztás, és ugye az eszköz kiválasztásának a leírása. És akkor az eredmény, a tréning előtt mért észlelt stressz, átlag szórás, statisztikailag szignifikánsan lecsökkent a tréning után mérve, megint csak átlag szórás, a különbség nagy hatásnagyságú, 12, T179, tehát a T-próba 179-es szabadságfokkal ezt az értéket kapta, ami P-értékben 1/1000-nél kisebb, ettől ugye statisztikailag szignifikáns, és a QND érték, a nagy hatásnagyság az 941 ezred. Akkor ezzel
megvan az utolsó feladat, és végére értünk a feladatsornak. Köszönöm szépen a figyelmet, remélem valamennyire hasznosnak találtátok. Sziasztok!